Sziasztok! Vajon mi kell ahhoz, hogy a jó szándékból tényleg valódi, mérhető változás legyen? Ma pontosan ezt nézzük meg egy békéscsabai kísérleten keresztül. Megmutatjuk, hogyan lehet a reményből konkrét tervet, a tervből pedig kézzelfogható bizonyítékot csinálni. Szóval hogyan is mérjük a reményt? Vagy hogy bizonyítjuk be azt, hogy egy jobb jövőt építünk? Ezek, higgyétek el, nem csak költői kérdések, hanem nagyon is gyakorlati problémák egy non-profit szervezet életében. Honnan tudod, hogy a munkádnak tényleg van értelme? A válasz egy meglepően tudatos és jól felépített folyamatban rejlik. Ezt a keretrendszert hívják társadalmi hatásmenedzsmentnek. Gondoljatok rá úgy, mint egy térképre és egy iránytűre egyszerre. Nem csak azt mutatja meg, hogy hová tartunk, hanem azt is, hogy a lépéseink tényleg a cél felé visznek-e. Maga a folyamat 3 kulcsfontosságú lépésből áll. Először is megtervezzük a kívánt hatást. Utána megmérjük, hogy a változás tényleg megtörtént-e. Végül pedig a tanultakat felhasználva kommunikálunk, és persze fejlődünk. Hogy ez az egész hogy néz ki a valóságban, azt most egy konkrét magyar példán, a Kollabor nevű ifjúsági laboron keresztül fogjuk megnézni. Lépjünk is be a Kollabor világába. Ez a hely Békéscsabán működik, és messze nem egy átlagos délutáni szakkör. Nézzétek meg ezt a képet! Ami itt igazán érdekes, az a légkör, ami árad belőle. Látjátok? Nincsenek tankönyvek, meg pacsorok. Helyettük ötletek, eszközök és közös munka van. Ez egy olyan hely, ahol a fiatalok a saját ötleteiket valósíthatják meg. És ezt a résztvevők is pontosan így élik meg. Egy diák szavai azt hiszem tökéletesen lefestik a lényeget, ez egy startup inkubátor. De nem cégeknek, hanem a fiatalok álmainak és projektjeinek. De miért van egyáltalán szükség egy ilyen helyre? Nos, a Kollaborár egy olyan űrt tölt be, amit a hagyományos oktatás gyakran üresen hagy. Teret ad azoknak a srácoknak, akiknek a kreativitása vagy a logikája egyszerűen nem fél bele a megszokott keretekbe. Akik egy olyan közösséget keresnek, ahol a másképp gondolkodás nem hiba, sőt, a legnagyobb érték. Most pedig nézzük meg azt a stratégiai eszközt, ami mindennek a hátterében áll. Hogyan biztosítja a Kollabor, hogy a napi tevékenységek valóban elvezessenek a hosszú távú célokhoz. És itt van a kulcs, a hatástérkép. Ez lényegében a szervezet DNS-e, a stratégiai tervrajza. Tudom, elsőre talán bonyolultnak tűnhet, de valójában egy zseniálisan logikus modell. Lépésről lépésre mutatja meg, hogy egy egyszerű workshop hogyan vezet el végül a gondolkodásmód megváltozásáig, vagyis a valódi, mély hatáshoz. Ha lebontjuk, nagyon is logikus. Az alsó szinten vannak a hogyanok. Ezek a konkrét tevékenységek. Ezek kézzelfogható mitekhez, vagyis eredményekhez vezetnek. Egy robot, egy prezentáció, egy prototípus. A valódi varázslat pedig a legfelső szinten történik. Ez a változás, ami a résztvevő gondolkodásmódjában és készségeiben következik be. Oké, a terv megvan, de vajon működik is? Most jön a legizgalmasabb rész. Megnézzük, hogyan igazolják a résztvevők, diákok, szülők, sőt, maguk a facilitátorok a saját szavaikkal a hatástérképen lefektetett célokat. Hogy megértsük a változás mélységét, nézzük meg ezt a kontrasztot. A diákok és szülők szerint az iskola gyakran a fentről lefelé érkező tudásról és a hibázástól való félelemről szól. Ezzel szemben a Kollabor a stresszmentes, érdeklődésen alapuló felfedezéstere, ahol a hiba nem kudarc, hanem a tanulási folyamat szerves része. Ez egy alapvető szemléletváltás. Nézzünk egy konkrét célt a hatástérképről. A belső motiváció felkeltése. A terv az, hogy a fiatalok ne külső kényszerből, hanem a saját érdeklődésüktől hajtva tanuljanak. És ez az idézet brilliánsan illusztrálja a megvalósulást. Egy diák pontosan ezt emeli ki, a megfelelési kényszer hiányát. Amikor nem a jegyért csinálsz valamit, hanem a felfedezés öröméért, a motiváció belülről fakad. A terv tehát működik. Lépjünk is tovább egy másik kulcsfontosságú célhoz. Megváltoztatni a hibázáshoz való viszonyt. A cél egy olyan közeg teremtése, ahol a próbálkozás és a tévedés nem szégyen, hanem egyenesen erőforrás. Hát ez a facilitátori idézet mindent elmond. Leírja azt az átalakulást, amikor a mínuszponttól való félelem helyét átveszi a kísérletezés bátorsága. És mi a következmény? 10-szeresére nőtt kreativitás. Pontosan ez a hatás lényege. A következő tervezett hatás az önbizalom építése. De nem csak valami elvont szinten, hanem nagyon is gyakorlatiasan.
hogy a fiatalok higgyenek magukban, és merjenek cselekedni. Itt egy szülő szemszögéből látjuk a bizonyítékot, az önbizalom ugyanis nem csak abból fakad, hogy megdicsérnek, abból fakad, hogy megbíznak benned. Amikor egy gyerek a kezébe vehet egy fűrészt vagy egy festékszórót, és felelősséget kap, az kézzelfogható magabiztosságot és kezdeményezőkészséget épít. De mi az a titkos összetevő, ami ezt a sok pozitív változást elindítja? A válasz nem egy módszerben, hanem egy nagyon is emberi szerepben rejlik. Ez a metafora, amit ez a diák használ, egyszerűen gyönyörűen összefoglalja a mentor szerepét. Ő nem egy tanár, aki megmondja a tutit, a helyes utat, hanem egy kísérő, aki hagyja, hogy felfedezd a saját ösvényedet, de finoman visszaterel, ha túlságosan letérnél róla. Nem megoldást ad, hanem segít megtalálni a sajátodat. Eddig az egyéni hatásokról beszéltünk. De mi történik, ha egy lépéssel hátrébb lépünk, és a nagyobb képet nézzük? Na, és itt történik valami egészen rendkívüli. A közösség már nem csak egy délutáni klubként tekint a kollaborra, hanem egy modellként, egy csíraként, ami megmutatja, hogyan lehet helyben tartani a tehetséget, és hogyan lehet a kreatív ötletekből jövőt építeni. És ez a szülői idézet, ez a végső, nagyon ambiciózus vízió, a felismerés, hogy a jövő nem a természeti kincsekben, hanem az emberi kreativitásban rejlik. Ez az a remény, amit a kollabor elültetett, hogy az ötletekből jövőt lehet építeni egy egész régiónak. A kollabor története tehát egy modellt mutat nekünk, hogyan lehet a jó szándékot tudatos tervezéssel valódi, bizonyítható hatássá alakítani. És ez a modell vezet el a végső, mindannyiunknak szóló gondolathoz is.